Várványa, hogy ott kezdődik. Nem tudom eldönteni, hogy ez hogy legyen. Katus, az 10 kell is 2-be. De olyan az, hogy nem fér el. Akkor az első a piros, narancssárga. Ott jobban tudom. Piros, narancssárga, citromsárga, zöld, kék, lila. Nagyon szép ez a szivárvány. Lefényképeztem sorra. Az a szivárvány egyik vége. Nem veszi be az egészet, mert nagyon közel van és nagyon szép. Tudod? Olyan, mintha föl lehetne rá mászni, csak nincs hol fölmászni, mert nem megy le teljesen. De már tűnik el ez a vége. Látod itt a Gabiék háza fölött? És már nem is látszik a dupla. Én lefényképeztem a duplát. Igen? Nagyon szép. Azt hittem először. Hát titeket is felveszlek. Arcodat. Pillangó bubós. Katus, te is mutasd az arcodat? Lehet, hogy lemerültem az elemmel. Katus, nézd rám picit. Nem, csak kicsit megzavartál. Ja. Az arcodat szerettem volna. Pisti? Pisti? Katus! Édes vagy. Nem nincs rá itt. Katus, rám nézel kicsit? Halványodik. Jó. Okay. Halványodik.